Több mint 2000 szavazattal Cegléd fenyőfája lett az ország legszebben feldíszített karácsonyfája. A 12 méter magas ezüstfenyő egy bedei ház büszkesége volt. Jenei István ajánlotta fel a város részére, aki még 33 évvel ezelőtt kapta a szegedi erdőgazdálkodástól. A karácsonyfát idén is Szűcs Anita saját készítésű díszei ékesítették. Nagyon boldog vagyok, meg nagyon jó érzéssel töltött el, hogy mekkora lelkesedéssel szavaztak a ceglédi, illetve vidéki olyan személyek, akik látták, vagy hallották, vagy a Facebookon meg tudták nézni ugye a fenyőfát, tehát hogy nem személyesen itt a téren látták. Nagyon boldog voltam. Idén 70 óriás szaloncukor, 40 gömb, továbbá 8 bájos hóbagoly és egy angyal került a fára. Az összes dísz Anita tervei alapján készült. Nekem semmiféle ilyen jellegű végzettségem vagy tanulmányom nincsen. Talán jó is, mert így semmi nem befolyásol az alkotói munkámba. Tehát ezeket én találom ki. Nem is nagyon nézek ilyen jellegű dolgokat, mert akkor úgy érezném, hogy befolyásolna valamilyen hatás, hanem így elkezdek gondolkodni azon a célon, amivel éppen megbíztak, és akkor ez így jár a fejembe, gondolatok, és akkor a végén egyszer csak megszületik. Összefogás nélkül nem nyert volna a ceglédi fa, hangsúlyozta Anita. Itt azért nem csak én vettem részt ebbe, hanem ugye azok, akik mondjuk felajánlották magát a fát, akik a fény, a világítást tették rá, és az a lelkesedés, ami a fa körül történt, azért az szerintem nagyon nagy dolog. Így lett Cegléd ezüstfenyője az ország legszebben feldíszített karácsonyfája. Fődíjként januárban egy héten keresztül bemutatják a Kalausz című műsorban a város kulturális értékeit, hagyományait és civil közösségeit.